Mi a fene? Hol vagyok? Vince vagyok a Befekszem csatornától, és nem tudom, hol vagyok. ipon.hu. Már 20 éve veletek. Kótyogosan ébredtem, és nem emlékszem semmire. Annyit tudok, hattyúk vannak itt. Egy víz mellett vagyok. De vajon hol vagyok, és miért kerültem ide? A mai videóból kiderül. Tartsatok velem ma is, ez egy jó videó lesz. Hát úgy látom, indulás van. Tegnap este nem tudom, hogy keveredtem ide. Ez valami őserdősziget lehet. Itt van ilyen homok, itt egy erdő, és itt pedig egy nagy-nagy folyó. Ez pedig a Moltorony. Tegnapról is csak annyira emlékszem. Na de inkább kezdjük a legelején. Az egész egy hete kezdődött. A YouTube karrierem leívelőben van. Mert csak elsőre volt vicces, és nem tudom fenntartani az elsőre vicces volt típusú hozzáállást, mert egyre kevesebb ember van, aki elsőre lát. És úgy éreztem, váltanom kell. Úgy éreztem, hogy hamarosan éhen halok, ha a YouTube-ból fogok megélni. Szóval ideje váltani. Úgyhogy beírtam a Google-ba, hogy ausztriai munkák nyelvtudás nélkül kevés munka, sok fizetés, és rákattintottam az első találatra, és azt írták, hogy garantált fizetés, heti kifizetés, ingyen szállás, ingyen kaja, heti 20 óra, 2000 euró. Mondom, hát basszus, gondoltam, hogy jól élnek nyugaton, de hogy ennyire. Úgyhogy kijelöltek egy időpontot, eljöttem Bécsbe, be kellett fizetni ugye a 130 ezer forintot, mert mondták, hogy ez a külföldi munkaadó, mármint nem úgy munkaadó, hanem külföldi munkaadó, és akkor az 13%, és akkor 130 ezer forintot be kellett fizetni. És pont akkor, amikor befizettem, másnap kellett volna, hogy elindítsák a folyamatokat, és erre pont kapom az e-mailt tőlük, hogy szerver támadás érte őket, és törlődtek az adataim, és akkor nem tudnak elküldeni munkába. Én nekem meg az volt az utolsó 130 ezer forintom, az is kölcsönből van, viszont basszus, itt szegzelnek az emberek. Szóval az is kölcsönből volt, úgy szedtem össze ismerősöktől, meg gondoltam, hogyha keresek 2000 eurót egy hónap alatt, akkor konkrétan egy hónap alatt visszajön a befektetett költség. Tehát visszajön egy hónap alatt az ára. Azért gondoltam, hogy nyilván vissza is adok 1500-at kamatokkal, akkor is marad 500 eurót, tehát nyertem 500 eurót. És eljöttem, hát szállásra se kell költeni, kajára se, tehát igazából 0 forint kell. Viszont erre meg nem gondoltam, hogy összeomlik a szerver, és ezért nem számítottam rá, és nem volt pénzem hazamenni. Úgyhogy leültem egy utca tövébe. Basszus, itt nudiznak az emberek. Még örülnék, ha nem videóznék közben, mert ez így elég kínos, hogy járok itt egy kamerával, és ott nudiznak. Rám hívják a rendőrséget, hogy kamerázom a nudis embereket. Basszus. Szóval ültem egy ház tövében, és egy ember nyújtott nekem egy cigarettát. Kicsit furcsán nézett ki, de gondoltam, hát kedves gesztus legalább. Enni nem tudok, hazamenni nem tudok, max elszívok egy cigit. Elszívtam azt a cigit, aztán a következő pillanatban meg itt feküdtem a bokrokban. Szóval így értünk el ide. Egyébként tetszik ez a vízi biome, ez a vízi élettér, vannak fűzfák, nádasok, hódok. Van itt egy street art is, valamint humor, és móka, és kacagásban sincs hiány. Wow, mennyi street art. Guys, check this out. Na hát, mennyi street art. Very street. Basszus, ezek németek, azokat nem videózom, mert azok beperelnek. Ich habe ein Personaljog. Bitte nicht Foto. Tudjuk, milyenek a németek. Basszus, megint ott pucérkodnak. Ja, az két csávó, akkor mindegy. Kicsit kellemetlenül érzem magam. Lehet be kéne menni, mert itt vannak kínos helyzetek, ahol kínos kamerázni. De vannak nagyon-nagyon kínos helyzetek. És hogyha egy ember mezítelenül napozik, és én meg ott kamerázok, az majdnem a top legkínosabb helyzet. Az szerintem a top 3.
top 2 szerintetek mi? Írjátok meg kommentben. Copa Cruise. Mi van? Hogy micsoda? Ha? Basszus, ide ki lehet simán menni. Na, miért nem lehet? Ott a Megyeri híd, ezt látom. Ez az Árpád híd. Az a Lágymányosi híd. Ja, és ott a Göncz Árpád városközpont. Akkor már tudom, hol vagyok. Akkor arra kell menni, és ott a 3-as metró Göncz Árpád városközpont fele. Felmegyek itt a Árpád híd felüljárón. Szól már az ének szó, táncot húz két csicskó. Kezd gyanús lenni nekem ez a hely. Árpád hídnál nincs ekkora bozót. Basszus, ott a izé, ott a MOL torony. Akkor tényleg jó hely. Ja, akkor, nem, akkor a Kopaszigátnál vagyok. Hát ott a MOL torony, akkor ez új Buda. Azért nem volt ismerős, mert mostanában annyi új építkezés folyik ott, mert rá se lehet ismerni Budára. Én se tudtam. Itt a vízügy. Feltételezem én. Ott egy sas. Hát jöttem itt kb. 3 nap, 3 éjjel. Fáradhatatlanul. 7 mérföldes csizmákat léptem. De nem jutottam sem eddig. Szerintem ez az út becsapós és körbe-körbe vezet. Egy ilyen óriási nagy kör. Úgyhogy engem nem vernek át. Megpróbálok átmenni a közepén és visszafordulni. De előbb megnézem, mi ez. Basszus, itt a kis ördög. Itt mi van? Mi a fene? Basszus kulcs. Itt egy titkos út. Fú, akarok én még menni a titkos úton? Nem vagyok biztos benne. Titkos szemetek. It's over. Na jó, ez egy dzsungel. Húzok innen. Mert még valami kijön onnan. Sose tudom, hogy milyen állatok élnek. Nem ezen a szeron szoktam játszani. Az is lehet, hogy, sőt, elég valószínű, hogy ez nem emberösvény. Valahogy mindig megtalálom az állatösvényeket. Elkezdek menni a bozótba, aztán a végén meg így nékézláb kell kúszni, aztán meg belekúszok a szarba. Múltkor is nagyba kúsztam, azt ott voltak mellette maga nagy túróbogarak. Ott görgették a szart, így ketten egy szart. Nem mondom, érdekes látvány volt, hát ilyen természetfilm, csak szarszag volt. És szarba könyököltem. Úgyhogy tanulság, az emberek maradjanak az emberösvényen. Ezt jól jegyezzük meg. Ha? Hát basszus, emberösvényt akartam, megtaláltam. De hogy ez hova visz? Tudom, hol vagyunk, hogy Tiszatónál. Ez ott van a bicikliút. Ott egy Decathlon anyuka, úgy látom, most jön. Nem hiszem el, hogy Osztrákiában igazi emberek élnek. Olyan, mint hogy filmben lennél, vagy nem tudom. Szerintem Nyugat-Európában máshogy állnak hozzá egymáshoz az emberek, vagy máshogy állnak a társadalomhoz, vagy nem tudom. Mert amiket nézek videókat, mondjuk brit youtuberektől, ugyanolyan itt is az életed. Tehát sokkal közelebb van így ránézésre Londonhoz Bécs, mint Budapesthez. Lakosságát tekintve. Tehát fura, hogy 2,5 óra és egy másik világban vagy. Viszont mindenki egy NPC, szerintem. Olyan, mint a GTA 5-be. Vannak ilyen random karakterek. Biztos azért olyan népszerű a nyugati világban a GTA, mert nekik aktuálisan ilyen a társadalmuk. Én azt hittem, hogy ez csak ilyen játéktársadalom, hogy így mókásabb a játék. De akkor nekik ez relatable. Guys, no way, ott van angyalföld.
Basszus, akkor mégiscsak a Göncz Árpád város központnál vagyok. Megtaláltam Angyalföldet. Akkor arra lesz a Szentlélek tér. Innentől könnyű dolgom lesz. Ó, egy kuga, ez rám fér. Nem tudom ez milyen ország, de olyan elmaradottak, hogy még a mentőautó szirénája is laggol. Tehát nálunk új szirénázik, hogy tűi, nálunk meg úgy, hogy tűi. Nagyon hülyén hangzik, nem tudod komolyan menni. Jön mögötted haldokló beteggel, meghallod ezt a hangot, és nem tudsz félrehúzódni, mert így összerángasz a nevetéstől, hogy ilyen kínos hangot hogy lehetett kitalálni. Szóval ez veszélyes, én ezt megváltoztatnám. Ha én lennék itt a főnök, nem tudom, Angela Merkel, vagy ki itt a főnök, vagy Donald Trump. Valaha ő is német volt. Basszus, most bicikliznék itt egyet. Átmehetek arra, vagy mehetek tovább. Ti mire szavaztok? Írjátok meg kommentben, és megírjátok kommentben, és majd mindjárt beteljesül, és aki nyert, az írja meg kommentben, hogy nyertem. De ne csaljatok! Szóval merre fogok szerintetek menni? Hát először is már is átvertelek titeket, mert azon a hídon fogok menni. Külön híd van a nagyalagosoknak. Sajnos a feljutás az nincs átgondolva, mert így a népnek kellett kitörni az utat magának. Szóval akkor megyek arra. Úgy érzem, hogy engem erre hív a sors. Úgyhogy megyek erre. Basszus, hát ez egy egész kétsávos út. No way, azt. Merre megyek én? Hát itt minden a kerékpárosoké. Ez Karácsony Gergely Budapestje. Kerékpáros zombik. Hordák. Elveszik a helyet a normális autósoktól. Tisztes állampolgároktól. Hogy ne jó a kilátás. Ma különösen szép az Óbudai sziget. Basszus. Nem tudom feldolgozni, hogy hol vagyok. Annyira más. Minden olyan más. Több a szöglet, meg a párhuzamos, nem tudom leírni. Ha Magyarország pörkölt nokedlivel, akkor ez a város bármi is legyen az, ez egy szendvics. Pörkölt nokedlivel az nagyon jól tud esni, de amikor már nagyon sokat ettél és már az izzadságodon is jön ki a szaft, akkor pedig gyomorforgató, plusz utána le kell dőlni. Miután megetted, nagy élmény után le kell dőlni 4 órára. Ezzel szemben a szendvics finom, 10/7, de nem olyan finom, hogy most elájulok ettől, hanem csak korrekt módon finom, viszont nem nehezedsz el tőle, utána mehetsz a dolgodra, valahogy így lehetne leírni. Vagy ha már az ételnél tartunk, szarással is. Ez elég szép. Vagy hogy a férfiaknak is érthető legyen, mint a szar. Van, amikor nagyon kell szarni, és nagyon nehéz, már fáj a beled, és úgy kitágul a segjukad, hogy majdnem szétszakad, és olyankor esik a legjobban. Mert utána, ha végeztél, akkor olyan, mintha fogytál volna 4 kilót. De van, amikor simán egészséges, és semmi extra, csak kicsúszol, hogy slutty, és már végeztél is. Az pedig, hát az ideális esetben az a jó, de néha az ember vágyik egy kis izgalomra. Basszus, itt lehet csak így hajókázni. Én is. Mondom, hogy NPC-k itt, csak random idejöttek az emberek, és csak így vannak. Csak így random van az ember. Na, most merre menjünk? Lobau, 11 km, vagy Reisbrücke? Basszus, fogalmam sincs. Mert fene az, hogy Reisbrücke. Ja, de gondolom arra van a város. Belváros. Lehet arra kéne menni. Basszus, rossz fele mentem, most nézem. Ez a Buda, és én ott akartam Pesten kikötni, vagy fordítva. Basszus, ez a Megyeri híd. Arra van Káposztás megyer, és arra van Békás megyer. Ott van a Tesco, vagy Osan, vagy mi van ott. Ezt már ismerem ezt a terepet. És ott a Marina lakópark, meg a Göncz Árpád városközpont. Népfürdő utca. Nyilván onnan is fel lehet ismerni, hogy ott az Erste Banknak a székháza. Csak azért tudom ilyen jól ezeket, mert futálkodtam, és muszáj volt így mindent tudni kívülről, nem lehetett egy percet se veszíteni.
És azért én már az eszembe véstem, hogy mi hol van, és akkor így gyorsan mi hol van, így ránézek, és akkor pikpak kiszámolom, ott a moltorony. Ez ennyi, ez nekem ennyi. Ausgegangen berechtigte Endre der Öffenblachen Werkenschlare Radfahren auf eigen Zefar gestartet. Tessék? Hát nem tudom. Egyetértsek-e vele? Egyéb választási lehetőség nélkül beleegyezek. Idegesít ez az autó zaj, ez nem kéne ide. Nem tudom, mikor lett ekkora forgalom. Lehet jobb lett volna nekem ott természetben. Na mindegy. Ó! Ott az anime víz, látjátok? Olyan, mint az animébe. Látjátok? Anime víz. Nem egy kicsit összeszedem magam. Éhes gyomorral nem lehet gondolkozni. Hey, de elfáradtam lé... Anime víz. Basszus. Elment az idő. Mennem kell. A trikutya. Tizenkilenc óra 17 van. Azt mondta az egyik karakter, hogy 19 óra 30-kor előjön a hód. Sajnos az adén van, úgyhogy vissza kéne teleportálnom, amit nem fogok. Szóval remélem erre is akad majd hód. Bobr. Hát ott van egy feljáró. Ezzel a hídon valahova átjutok. Kár volt átjönni, mert most mehetek vissza megint át. De szerintem arra már találok civilizációt. És hát ha valakit meg tudok kérdezni, hogy ugyanhol a fenébe vagyok. Basszus, égdörgés. Hé, itt valamit láttam. Ez igazi? Basszus, kétszer is ide van évre, akkor igaz. Ti ezt tudtátok? Ti ezt végig tudtátok? Szépek most a fények. Lehet itt kéne még maradni egy kicsit. Jaj, feléptek a szerumra. Még 1 óra 24 perc a naplementéig. Addig nem tudom, nem fogok itt ülni még 1 óra 24 percet, szóval mennem kell. Valahogy csak úgy érzem, mennem kell, hogy nem lehet megállítani. Felforr a vérem, a 1,5% roma bennem ki akar törni. Azt mondja, nem, itt nem maradhatok, nincs maradásom. Mennem kell, a világ csak rám vár. Akkor vagyok jól, ha szívem száll. Ez kitől van az idézet, írjátok meg kommentben. Basszus, ez a semmibe megy ez az út. Itt van Bécs. Basszus, akkor eddig kimentem Bécsből. Akkor most már tudom, hol vagyok. Basszus. Na, beértünk Bécsbe. Bécsre. Vagy Bécsetre. Let's go! Eltévedtünk. De basszus, azt hittem ez egy járna. És ez mi? Most aki gyalog van, az így járt. Hol megyek innen? Itt ragadtam. Akadt egy kis gond, de lokalizáltam. A probléma abban keresendő, hogy igazából arra kéne menni a hídon túl, és a következő hídnál lehet átmenni, ezen meg nem lehet. Szóval ez elég nagy gond. Úgyhogy most mennem kell vissza tovább. Viszont jó hír, hogy raktam szélzajszűrőt a mikrofonra, így lehetőleg jobban lehet majd hallani. De visszafelé az útlevágáson megyek. Nektek melyik street tart a kedvencetek? A buborékos? Emez? Amaz? Esetleg amaz? Szép street artok. Friend Perkup 21. Perkupa az egy borsodi falu. Tám voltam is ott. Közvetük az autópálya. Tempójuk halálos. Like, ha érted a referenciát. Basszus. Nehéz az élet a híd alatt. Elértünk a híd, ho! Előbb láttam itt két görkorcsolyás ember, de nem mutatom őket. És az egyik tolt egy babakocsit. Én nem láttam ilyet, hogy görköri baltolna babakocsit. Ott meg ott strandol egy csomó ember. Mi a fene? Fú, most nagyon fúj a szél, ez az Ultimate mikrofon teszt.
Hogyha ezt túléli, akkor bármit. Basszus! Csávó beleugrott a vízbe, mi a fene? No way, beleugrott a másik is. Na, harmadik beleugrik. Basszus. It's over. Reméljük senki sem sérült meg ebben a veszélyes mutatványban. Na most megint egy másik helyenre kerültem. Ja, ez a trambulinos hely. Basszus, szerintem minden indultam. Basszus, ezt már mintha láttam volna. És konkrétan tettem egy kört. Arra mentem nagyon sokat, átmentem a hídon, mentem nagyon sokat, megint átjöttem a hídon. Most ugyanott vagyok. Egyébként azt számítva, hogy egy enyhe sajgás van a hátamon, meg egy ilyen 15 centi hosszú seb. Azon kívül nem is rossz így ismeretlen helyen ébredni. Bár nem tudom, erre mi van. Én igazából a városba szeretnék eljutni, de nem tudom, hány Dunát átkeltem már, és még mindig a Duna mellett vagyok. Ezt nem nagyon értem. De a Mol torony még mindig szép. A Mol torony nekem a sarkcsillagom. Ott van öltöző per zuhanyzó per WC valamelyik a háromból. Felírom a mentális not eszembe. Még szükségem lehet rá. Basszus, a selfie botnak elhagytam a nyomógombos izéjét. Most nem tudom gombbal indítani a felvételt. Végem. Az Orbán Viktor? Mi a fene? Basszus, milyen kazamatákba kerültem. Nagy út vár rám arra, úgyhogy előbb inkább leülök, kicsit lepihenek. Aztán majd, ha erőt gyűjtöttem, folytatom utamat. Hogy lehet ennyi ember egyszerre, aki során röplabdázik? Gilandil. Oké. Hú, basszus. Kultúrsok már megteszi a hatását. Nagyon fárasztó ez mentálisan feldolgozni, hogy hol vagyok. Hiszen a múltkor még otthon voltam. Borzasztó. Soha ne gyertek Ausztriába dolgozni. Hosszas tűnődés után az az ötletem támadt, hogy ideje tovább menni. Basszus, ott a csávó, aki elvette a munkámat. És még van képe ide jönni hozzám. Wow! Okay, now this is epic. Onnan is visszaverődik a fény. Ez elég epikus. Upp! Basszus, it's over. Hát ezek ész nélkül száguldanak, komolyan mondom. Basszus, itt voltak a fannyaim. No way, guys. Még ide is eljutottak. Ide is eljutott a hírem. Mitenesen mindenki engem néz. Igen, én vagyok az. Igen. Integetnek a hajóból. Integetnek, hogy szia, te vagy, befekszem az ágy alá. Szevasztok! Mindig feldobják a napomat. Tetszik ott a vízszíne. Nézzétek csak, nem tudják, ki megy itt közöttük. Nem tudják, hogy egy híresség közelében vannak. Azt hittem, Oroszországot betiltották. Ott egy jó betű, az azt jelenti, hogy ott van metró. Srácok, ez Atlanta? Vagy ez Toronto? Na most erre van a metró. Mit mondtok, menjek metróval, vagy menjek gyalog? Megnézem, mennyi egy ticket price. Eine ticket price-e. Aha, értem. Úgy látom, itt van egy ticket automata. Ó, basszus. Hmm, 24 órás jegy. Mert azt kéne. Bécsben. Egy jegy. 8 euró, basszus. Na jó, egyszer élünk. Nyomtatás folyamatban. Kérem, várjon. Köszönjük, hogy a vasutat választotta. Basszus, Floridsdorf fele megy, de hogy nekem az jó-e, azt nem tudom. Ez az U6. U6, Floridsdorf. Hú, basszus. Á, itt van Floridsdorf, tehát nem arra kell menni, hanem a másik irányba, basszus. Nopene. Zibereni Himintene. Á, arra.
nem túl logikus. Ja, akkor azért állott az a vonat, mert az oda megy, ahova én. Bocsi, még nem szálltam fel. Basszus. Mi van? Na jó, menjünk erre. Basszus. Közben mennek a zenék a fülembe, nem tudok gondolkozni. Hát ez mi? Skandalum ticket. Ez nekem van, mert vettem. Távol álljon tőlem a blitzelés. Ezért már megérte 8 euró. Itt leteszem a kamerát, mert nem illik a metró szerintem kamerázni. De ha mégse, az azt jelenti, hogy narcisztikus vagyok. És az egész világot saját bábomnak tekintem. Leszálltam itt a Szili háznál, mert megtetszett nekem. Egyébként csináltam egy videót, hogy a budapesti metró mennyivel jobb, mint a bécsi. Mármint az állomások kinézete, meg a levegőssége. És az emberek ezzel megsértődtek, hogy mi az, hogy egyszer Magyarországot nem szidjuk valamibe, és rögtön elkezdtek olyan dolgokat keresni, hogy igen, ebbe jobb, de Bécs, meg ebbe jobb. De hát ébredjünk már fel, emberek. Nem 1986-ban vagyunk. Ez már nem a Argo című film. Budapesten nem úgy néznek ki már a metróállomások. Viszont itt ugyanúgy néznek ki, mint nem tudom, 20 éve. Tehát ha mondjuk azt nézzük, hogy 15 éve melyik állomás volt jobb állapotú, akkor lehet, hogy a bécsi nyert volna, mert akkor volt friss. De most meg budapesti a friss. Basszus. Ez valami óriás kalifátus, ez valami mecset. Hát ezt mindent hagynak ezek a németek. Bármit meg lehet tenni. Nézzétek, mekkora mecsetet emeltek itt. Ezt akarják velünk Brüsszel. Nem tudom amúgy mi ez a ház, de nagyon viccesen néz ki. Ilyen random ablakai vannak. Ilyen mókaház, móka és kacagás háza. Megnéztem amúgy valami ilyen energiaközpont, tehát olyasmi, mintha nem tudom, az E.ON beengedné a főhadiszállásába az embereket, hogy nézzétek, jó dolog az, ha energiát termelünk. És akkor ilyen interaktív kiállítást csinálnának belőle, szóval igazából ez egy gigantikus kőolajcég lehet, csak ilyen szépen fel van öltöztetve, hogy barátságosnak tűnjön. És egy gondom van, hogy egyenesen szeretnék erre elmenni, és út az nincs, tehát így konkrétan egy lebegő kerékpáros autópályán megyek. Ez nagyon furcsállom. Tehát itt van alattunk a vasút fölött megy a metró, metró fölött megy még valami, ezen a szinten is van valami, és erről a szintről át lehet menni épületekbe. És ennél a szinttől lejjebb van az utcaszint. Szóval már nem tudom, hogy hol vagyok tulajdonképp. Angyal! Fukat álltál! Szistázom! Fú, volt egy bukéjuk ezeknek az embereknek. No offense. Meleg nap volt, ez egy kicsit csípett. Basszus most. Fogalmam sincs, hogy merre van az arra. Légvonalban arra szeretnénk menni. Tehát feltételezem, hogy a 43 hídból ez megy arra. Basszus. Egy híd, mellette a másik híd, alatt az úttest, és a híd fölött átmegy egy híd. Hát mi ez? És most mi egy harmadik hídon vagyunk, tehát a híd fölött átmegy ez a híd, meg az a zöld híd. Tehát két híd megy át egy másik híd fölött.
Fú, basszus. Azt hittem, ilyen csak Kínában van, ahol a 19. emeleten áll meg a vonat. Szerintem valamit láttam volna. Aha. A Lebe, deine Lebe, az azt jelenti, éld az életed. Én tudok németül. Ez a basszus. Láttátok, win.at per queer. Hát fura nekem, hogy így kiraknak egy fizetős plakátot az adóból. Erre allokálnak, hogy megtérítsék az embereket. Erre raknak külön az adóból, hogy támogassák ezt, amit én nem értek. Az anális szexkedvelőket miért nem támogatja senki? Vagy azt miért nem plakátoljuk ki, hogy hát bazd meg, én anális szexkedvelő vagyok. És ha nem fogadod el, akkor rohadjál meg. Miért baj az, hogyha valaki anális szexkedvelő? Az egy elítélendő cselekedet? Ha meg nem, akkor meg miért nem beszélünk róla nyíltan? Miért nyomják el? Miért nem lehet kimondani büszkén, hogy én anális szexkedvelő vagyok? És miért nem írhatom rá pólómra? Miért kellett megbotránkozást? Hát miért nem anális lehetek az utcán? Miért ne lehetne gyerekem anális szexel? Ki mondja, hogy ezt nem lehet? Csak azért, mert utána egy kaki gyerek születik tőle, és nem mindennek a szaporodás az alapja. Szóval én azt értem, hogy valaki ratyi, akkor az akár pozitív is lehet, hogy nem bélyegezzük meg, és nem érzi magát minden nap egy börtönben, egy társadalmi börtönben, hanem felszabadulhat, és ezzel termelékeny lehet, és termelhet GDP-t, és akkor mindenki boldog. De nem értem, hogy miért kell államilag finanszírozni ezeknek a hirdetését. Vagy ez milyen előnye kötődik kinek? Nem hiszem el, hogy államilag csak azért kedvességből reklámoznak valamit, meg szeretnének valamit elérni. Tehát vannak ilyen összeesküvés elméletek, hogy ez az igazi oka, vagy az, hogyha tudtok ilyet, írjátok meg kommentben. Én amúgy szkeptikus vagyok az összeesküvés elméletekkel általában, viszont azzal is szkeptikus vagyok, hogy pusztán jóságból tenne valamit egy kormány, vagy több kormány, több befolyásos intézmény, meg nem tudom, vállalat. Szóval miért, nem tudom, a Coca-Cola kirakja a Pride zászlót, miért feltételezném a Coca-Coláról, hogy kedvességből rakja ki? Ez egy intézmény, ez nem egy ember, nincsenek érzései. Hanem egy vállalat, amit létrehoztak azért, hogy pénzt csináljon. És ez a vállalat egyetlen funkciója, ezért létezik a vállalat. És ha nem tenné ezt, nem termelne pénzt, akkor megszűnne létezni a vállalat. 56-58. Szóval nem mondom én, hogy boszorkányüldözést kell tartani. Szóval szerintem csak békén kéne hagyni az embereket. Hogyha valaki valamit akar, és ezzel másnak nem árt, akkor azt hagyni kéne. De ennél nem többet. Azzal se értek egyet, hogy próbálják lenyomni az emberek torkán, hogy alapítsen családot, meg az az igaz ember, aki magyar, meg ostorra veri fel a tojást, anya, apa, gyerekek, sok gyerek, sok adókedvezmény, és akkor ez az ideális család. És nincs más ideális családkép, hanem ez az ideális. Éppenséggel szerintem is ez az ideális, mivel ez kell ahhoz, hogy a törzsem, a nemzetem fennmaradjon, mivel ha mindenkinek egy gyereke van, körülöttünk mindenkinek 8 gyereke van, akkor meg fog szűnni a népem. Tehát nekem érdekem, hogy továbbadjam a génemet, és szülessenek utódaim, és sokasítsák a földet. De lehet, hogy valaki nem így gondolja, lehet valaki egyáltalán nem érdekelez, hanem van egy gyerekük mondjuk, és jól el vannak, egész nap festegetnek hárman, és teljesen elégedettek, és nem azon gondolkoznak, hogy megmentik a földet, hanem hogy mit tudom én, holnap milyen koncertet adnak. És egy ideális világban mindkettőnek van helye, és mindkettő megfér egymás mellett, és mindkettőt tiszteletbe lehet tartani, és nem kell az egyiket a másik oltárán feláldozni. De amúgy meg ítélek el, inkább élvezem a csendet. Basszus, követnek engem. No way, guys. Szóval a helyzet a következőhöz hasonlítható. Valakinél van egy házilag főzött vitaminbomba, egy evőkanállal kell bevenni, és jó lesz neked tőle. Lehet, hogy tényleg jó lesz neked tőle, viszont minél inkább azt mondja az illető, hogy de csak vedd meg, kóstol meg, jó lesz, hidd el, jó lesz neked. Nekem is nagyon jó, neked is nagyon jó lesz, hidd el. Ez egy jó dolog, hidd már el, hogy ez jó.
minél jobban mondogatják ezt, annál inkább kezdett gyanakodni, hogy lehet igazából nem is jó, mert ha jó lenne, akkor az emberek maguktól felfedeznék, és maguktól rájönnének, és nem kéne nekik eladni egy ideát. Szóval, hát igen, szerintem ez azokra az emberekre van hatással, akik úgy nem találják helyüket a világban, és szeretnének valamihez tartozni. Szeretnék, hogy valami náluk nagyobbnak a részesei legyenek, és ez tökéletesen megadja. De ez sok mindenről elmondható. Egy olyan embert, aki nem találja helyét a világban, és közösség kell neki, az sok mindenre rá lehet venni. Akkor is a szivárványfan, meg akkor is a nemzetszín lobogó fan. Mindkét ember csinál hülyeségeket. Wow, az rég láttam ezt a napot. Cool. Hell yeah. Szóval, mintha lenne kint két tál, és az egyikből sokan vesznek, a másikból kevesen vesznek, és amelyikből kevesen vesznek, akkor odaállnak a tálhoz, hogy gyertek, gyertek, ez nagyon finom, ez a legjobb, ide gyertek, nézzétek, nagyon jó lesz nektek. Szóval az emberben felmerülnek ilyenkor kérdések. De térünk vissza a valóságba. Szerintem most ilyen lakóövezetbe keveredtem, mert nagyon nagy itt a csend, és azt hittem, hogy ez már belváros lesz, de igazából ez nagyjából, mintha nem tudom, Újpest lenne, annyira belváros. Úgyhogy tovább megyek, hát találok valamit. Wow! Micsoda exotikumok. Olasz hamburger a McDonald'sból. Azt a mindenit. Hogyha egy exotikus ételre vágysz, akkor elmehetsz a McDonald'sba, és kérhetsz egy olasz hamburgert. És akkor az egyik összetevő más lesz. Azt szokták a Mekibe, hogy egyik hamburgerből egy összetevőt átraknak a másikba, és akkor az egy új burger. Mondjuk a sajtburgerbe tennének pirított hagymakarikát, és akkor Texas Ranger burger. Vagy van az egyféle ízű fagyi, és akkor különböző szószokat raknak rá, vagy ilyen csoki darabokat, és akkor azt szerint más az íze. Vagy ugyanazt az egy darab fagyit jéggel összeturmixolják, és akkor jégkása. Az emberek megviszik, mint a cukrot. A sok birka, bezzegén, szigma magyar, aki kolbászt teszek az út szélén, meg hagymát, meg szalonnát. Azok a legboldogabb emberek, akik bakon vagy nyerekben ülve falatoznak, puha, kövér szalonnát a bicskájukkal, a jobb mellény zsebükben van a hagyma, amelyet előbb a bal mellény zsebükbe tudnak be sózás véget, azután egyetlen harapásra kapják be a hagyma fejet, közben jókor a szeletet vágva a kezükben tartott cipóból. Bezzeg nem közönséges élmény, ha ilyenkor vendégfogadó vagy csárda mutatkozik az út mentén, a kulacsot újra lehet tölteni, de csak a vékony fehér egyéves borral, mert utasembernek nem tanácsos másféle bort inni, útközben könnyű verekedésbe keveredni. Mókás, hogy így színkódolva van minden, és minden piros, meg fehér. Budapesten nem tudom, minden kék talán, mert Budapest városnak kék a színe. Érdekes, nem tudom, miért nem minden magyar színű akkor Budapesten, ha Bécsben minden Ausztria színű. Tehát nem minden Bécs zászló színű. Már nem tudom, hogy milyen a bécsi zászló, de az is lehet, hogy az is piros-fehér. Dolphin House. Mi van? Itt vannak a delfinek? No way, guys. Eljöttem a Delfin házba. Ott kutatják a DNS-t. Dolphiner House. Kevesen tudják, de Karikó Katalin egyenját felettem. Nagy arc volt. Mindig segítettem neki a dolgozatba. És ha benne volt mindig ez a törtet nem kell. Én nem foglalkoztam ilyenekkel. Mondom, törtessék, Katikám. Ki nem hiszi, járjon utána. Kérdezzétek meg Karikó Katalint. Kom tanzen. Most megcélzök egy vasútállomást. Az hát, ha elvisz valahova. Van ott ilyen S-bán, az olyan, mint a HÉB nálunk. Ilyen regionális vasút. És arra is érvényes a 24 órás bejeletem. Úgyhogy reméljük pont jön egy vonat, mert most nagyjából Bécsnek az északi csücskibe vagyok. És át kell jutnom a nyugati csücskibe. Mert ott van a checkpoint. Vincent. Ez nagyon hülyén néz ki W-vel. Így nyírnák le a nevemet a németek. Azt sem értem, amikor az ő mondjuk a weboldal nevében úgy írják, hogy OE. Meg az ÜT azt úgy, hogy UE. De ez két másik betű öreg. Értem én, hogy 1500-ban még úgy írták az őt, hogy odaének egy et. De basszus, hát haladjunk már korral. Hol van ilyenkor a progresszivitás? Endre? Hol van Endre? Milyen békés lett itt a hangulat?
úgy érzem magam, mint valami creeper. Itt mindenki már hazament aludni. Én még járkálok ki kamerával. Ráadásul a bőröm is barnább, mint az átlag. Jó, mondjuk bécsi átlagnál lehet nem barnább, de egy osztrák embernél barnám. Ó, ott látok egy S betűt, akkor oda kell mennem. Úgy látom, ez Hütteldorf, nekem meg Wien Hütteldorf bánhóba kell menni. Szóval engem megpróbálnak összezavarni, de tudom, hogy Hütteldorf meg Wien Hütteldorf bánhóf az ugyanaz. Úgyhogy megyek erre. Ez tetszik ez a menetrend. Útra szabályos. Basszus. Jó sokat mentem ezzel a vonattal, egyenesen Ázsiába kötöttem ki. Az Arab-félszigeten. Vagy az Afrikában van? Mit tudom én, tengerek így is, úgy is. Srácok, szerintem eltévedtem, ez ilyen happy finishos masszázs. Mert akkor nem tévedtem el. Fura egy hely. Asian girls. Basszus. Hát ez mi, ha nem a sors fintora. New girls. Azt a mindenit. Ázsia görmasszázs. Hogyha 10 like lesz ezen a videónak, akkor kipróbálom az ázsia görmasszázst. Basszus, bejöttem én a Tomászba. De tipa volt. De szerintem itt találom majd menedéket. Ide mondjuk bebújok, és akkor tudok aludni. Találkozunk holnap reggel. Basszus. Hol a fenében vagyok? Hát a lényeg, hogy túléltük a reggelt. Biztonságban vagyok. Ez a fontos most. Ez jó móka volt. Végül kiderült, hogy hol vagyok. Bécsben vagyok. Már a hátamon a heg se fáj annyira, úgyhogy visszamennék. Ti hol látnátok szívesen legközelebb, írjátok meg kommentben. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!